Jó napot kívánok! Üdvözlök minden résztvevőt a mai soros tanácsülésünkön. Először is szeretném, hogy a november 7-i jegyzőkönyvünkhöz, ha valakinek hozzászólása van, akkor tegyen. Ha pedig nincsen, akkor a november 7-i jegyzőkönyvünket fogadjuk el. Ki van mellette, hogy előterjesztett formában elfogadjuk a jegyzőkönyvet. Köszönöm szépen. A napirendi pontokat, azt pedig megkérem, a 14 napirendi pontunk volt kiküldve, és a programsorot megkérem, hogy mutassák. Tisztelt elnök úr, köszönöm a szót. Kedves képviselőasszony, jegyzőasszony, tisztelt képviselő urak! Szeretettel és tisztelettel üdvözlöm Önöket ezen a mai novemberi rendes tanácsülésünkön, amelyre 14 pontból álló napirendet terjesztettem elő, és engedelmükkel ezt megtoldom még 3 napirendi ponttal, amelynek a sürgőssége ezelőtt egy órával jutott el hozzánk, és el is készítették a munkatársaink dokumentációnak a nagy részét, ami ehhez szükséges. Ezek a napirendi pontok a következők. Az első napirendi pont keretében javaslom módosítani a város idei költségvetését. A második napirendi pont keretében javaslom a kórházok rehabilitálására szóló terv engedélyezési tervének a jóváhagyását. A harmadik napirendi pont keretében a hulladékgyűjtő központunk engedélyezési tervének a jóváhagyását. A negyedik napirendi pont keretében az egyes helyi utak modernizálására megírt beruházási tervünk engedélyezési tervének a jóváhagyását. Az ötödik napirendi pont keretében a 12A, 12B tömbház szigetelési beruházásának az engedélyezési terv jóváhagyását. A hatodik napirendi pont keretében javaslom az idei 97-es határozatunk mellékleteit módosítani, amely a Savigny programban benyújtott baróti víz, szennyvíz és esővízrendszerek kibővítéséről szól. A hetedik napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni a Barót városi zöld területek regiszterét. A nyolcadik napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni a közösség közötti integrált hulladékgazdálkodási egyesület statútumának a módosítását és kiegészítését. A 9. napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni annak a delegációs szerződésnek a módosítását, amely a hulladékgazdálkodásra Kovászna megye különböző önkormányzatai és az EcoBihor Kft. Között köttetett. A 10. napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni annak a delegációs szerződésnek a módosítását, amely az Ökosepsi Egyesület, valamint a Tega RT között köttetett. A 11. napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni egy speciális mandátum való megbízását az előterjesztéstől eltérően nem a polgármester, hanem az alpolgármester úr számára, hogy képviselje a városunkat. A 12. napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni 2 parcella egy összeolvasztását, amely a városi sportcsarnok alatt helyezkedik el. A 13. napirendi pont keretében javaslom, hogy hagyja jóvá az önkormányzat, illetve igazolja az önkormányzat, hogy bizonyos köpecbányai területek a város magánvagyonához tartoznak. A 14. napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni a 2024-re javasolt helyi adókat és illetékeket. A 15. újonnan betűzött napirendi pont keretében, mint a városunkon is áthaladó 122-es megyei jelzési út társpályázói, javaslom jóváhagyni ennek a projektnek az etapizálását, hogy az el nem végzett munkálatokkal a 2021-27-es költségvetési ciklus finanszírozására tudjon részesülni. A 16. napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni ugyanezt a 131-es jelű megyei útra vonatkozólag, és a 17. napirendi pont keretében javaslom jóváhagyni ugyanezt a mi pályázatunkra, a parkos pályázatra, amely Millennium Parkot, az Zeneli Parkot foglalja magába. Tisztelettel kérem ennek az elfogadását. Köszönöm szépen. Valakinek hozzáfűzni valója a napirendi ponthoz? Hogyha nincsen, akkor megkérem, hogy a módosított formában a 17 napirendi pontnak az elfogadásával ki van mellette, hogy elfogadjuk. Foglalásról megkérem az első napirendi pontot. Köszönöm szépen.
Tisztelt képviselők, a város idei költségvetésének a módosítását, főként az alárendelt intézmények költségvetésének a módosítását teszi ki, amelyet a következőképpen terjesztek önöknek. A Cimbor Napközi Otthon kéri, hogy a bevételeit terven felül 20 000 lejjel emeljük meg, és ugyanezt a 20 000 lejjel a kiadásban az élelem fejezetre fordítsuk. Mindössze arról van szó, hogy az év elején előrelátott gyermeklétszám megnőtt, egyrészt többen jelentkeztek a napközi otthonba, másrészt pedig a 26 helyes napközi csoport végül 41 helyen indult el. Több gyerek után több hozzájárulás érkezett a szülőktől, és ezt ugyanazoknak a gyerekeknek az élelmezésére szeretnék fordítani, tehát úgy bevételi kiadási oldalon 20-20 000 módosítás. A kórházunk kéri, hogy igazítsuk ki a költségvetését 553 700 lejjel, ami a következőkből tevődik össze: 8 000 lej különböző bérek, 152 900 lej, illetve 392 800 lej pedig az egészségügyi biztosítástól érkezett többletbevétel. Ez a pénteki, illetve a tegnapi frakcióülésen még kevesebb összeg volt, a tegnap kaptak még hozzá összeget, akkor 308 000 lejről beszéltünk, tehát emlékeztetünk azokat, akikkel ezeket a gyűléseket megtartottuk, viszont most már az egész bevétel, mint említettem, 553 700 lej. A kiadási oldalon a fizetési alap bővítésére ebből 287 000 lej számnak, ami célirányosan erre érkezett a biztosítóháztól, és a maradék 266 700 lej pedig anyagi kiadásokra, a működéshez szükséges különböző javak és szolgáltatások beszerzésére lesz fordítva. A Gál Mózes általános iskola a következő összeg mozgását kéri. 43 900 lej visszavételét a villanyra szánt fejezettől, és ennek az összegnek a felosztását a következő fejezetek között. Tanárok utazásának a biztosítására 700 lej, irodai eszközvásárlásra 10 000 lej, posta és más kommunikációs költségekre 2000 lej, fenntartási költségekre 1200 lej, más természetű javak és szolgáltatások a működés biztosításához 10 000 lej, és javításra 20 000 lej. Tehát úgy a bevételi, mint a kiadási oldalon összesen 43 900 lej képezi a módosításnak a tárgyát. Ugyanakkor a saját bevételeinket is szükséges módosítani a következőképpen. Mivel változott egy törvénykezés az év közepétől, emlékeznek vissza, hogy egy nagy összegű ösztöndíjra szánt összeget kaptunk a költségvetésben az államtól, viszont megváltoztatták az év közepén ezt, és ezután a tanfelügyelőségtől fogják kapni, meg is kaptak talán már 2 hónapot az ilyen rendelkezés értelmében, ezért a nekünk eredetileg költségvetési keret biztosításának a csökkentésével 243 310 lejjel csökken a költségvetésünk, kimondottan az ösztöndíjak tekintetében. Ami lényeges dolgot nem érint, hiszen ezt csak megkaptuk és átadtuk, gyakorlatilag csak átfolyt volna rajtunk, ezután, mivel a tanfelügyelőség végzi, ez a mi hivatalunk számára könnyítést is jelent. Ugyanakkor a Barotti Szabó Dávid Liceum speciális nevelési igényű gyermekei számára 30 430 lejjel kaptunk többet, amellyel nő a költségvetésünk. Áfából visszaosztott összeg a gyerekek utaztatásának a kompenzálására 6250 lej volt, valamint többletbevételt az évi tervezethez képest az utolsó tanácsüléstől errefele 35 320 lejt valósítottunk meg. Mindent összefoglalva 243 310 lejjel csökkent, 30 430 lejjel, 6250 lejjel és 35 320 lejjel nőtt, tehát a mérleg 171 310 lej csökkenés. Ezeket azokra a célokra fogjuk a kiadási oldalt is fordítani, amit kaptuk, tehát a 30 430 lejt a Barotti Szabó Dávid Liceum speciális nevelésű gyermekeinek a támogatására, a 6250 lej visszajön a saját költségvetésünkbe a gyermekek utaztatásának a fejezetébe, és a 35 320 lej pedig a fizetési alap kiegészítésére fogjuk számolni. Kérem tisztelettel ennek a költségvetés módosításnak az elfogadását. Köszönöm szépen. A szakbizottságot kérdezem, az egyes szakbizottság. Egyes szakbizottságot tartozunk és elfogadásra. Köszönöm szépen. Valakinek kérdése, hozzászólása a napirendi ponthoz? Asztalos tanácsos. Igen, én azt szeretném megkérdezni, hogy a bérekkel elmarad a
tanács a házbérekkel, és látom, hogy ebben nincsen benne a költségek között, hogy számíthatunk egy költségvetés kiegészítésre az idén valamennyi megmaradt összeget közöttük. Már eddig számítottunk, de nem kaptunk. Ugye szeptemberben szoktunk kapni minden esztendőben, és 30 év először történt meg, hogy nem kaptunk. Viszont 2 héttel ezelőtt a prefektúrán keresztül a Fejlesztési Minisztérium bekérte egy listát, hogy különböző típusú költségeknél mit igényelnék. Ez beküldte az egész ország, ez a múlt csütörtök előtti csütörtökön történt meg. Kormányhatározatot szerettek volna elfogadni, hogy a kormány tartalék alapjából adjon a költségvetés kiegészítést, de ez az elmúlt 2 csütörtökön tartott 2 kormányülés esetén nem merült fel, nem került napirendre. Én még tovább is remélem, hogy nem kutyába kérték be a több mint 2500 önkormányzattól az igényeket, és remélem, hogy december folyamán talán még csak lesz egy kisebb költségvetés kiegészítés. Ami a béreket illeti, nem csak a béreknél vagyunk elmaradva, mert amint azt már többször beszéltük, a tavalyi évhez képest 1.700.000 lejjel kevesebből gazdálkodunk, ami egy óriás összeg. Ha azt a költségvetés kiegészítést, amit a tavaly kaptuk, az idén is megkaptuk volna, akkor minden egyes tétellel napirenden volna. Ebben a pillanatban csak azt tudom mondani, hogy reméljük, hogy december folyamán csak elér hozzánk az a költségvetés kiegészítés, hogy milyen típusú kiadásokra és mennyi lesz az összeg, ezt megmondani nem tudom. Köszönöm szépen. Ha más kérdés nincsen, akkor szavazzunk. Ki van mellette, hogy a napirendi pontot az előterjesztett formában elfogadjuk? Foglalásokra a második napirendi pontot, kérem szépen. A második, harmadik, negyedik és ötödik napirendi pontok gyakorlatilag egyformák. Egy törvénymódosítás következett be, és ez azt határozza meg, hogy a különböző beruházási dokumentációkat nem 2, hanem 4 fázisban kell az önkormányzatnak jóváhagynia. Ezért olyan beruházásokat hagyunk jóvá most engedélyezési terv fázisában, amely beruházásokat korábban konceptuális jegyzék, tématerv, valamint megvalósíthatósági tanulmány fázisban már jóváhagytuk. Ugyanakkor ez csak egy formaság, hogy ebben a harmadik szakaszban is hagyjuk jóvá, mivel hogy nem változik semmi. Tehát sem műszaki szempontból nem változik, sem pedig költségvetési pénzügyi szempontból nem változnak ezek az adatok. Miért mondta a törvényhozó, hogy 4 fázisban kell jóváhagyni? Hogyha 2 fázis között valamilyen törvényes módosítás következik be, mondjuk egy tervezési standardnak a megváltoztatása, vagy pedig bármilyen hasonló, akkor újra kell ugye a műszaki részét terveznenek a beruházásnak. Hogyha pedig nem változik a műszaki része, akkor megtörténhet, hogy annyi időt telt el, hogy a pénzügyi mozgások szempontjából szükséges aktualizálni ezeket a költségvetéseket, devizeket. Ebben a pillanatban mind a 4 beruházásnál, amely napirendre kerül, viszont ez a helyzet nem áll föl, hiszen ezeket nemrég pár hónappal ezelőtt fogadtuk el, vagy éppen akár 1 hónappal ezelőtt. Éppen ezért ezeknek az engedélyezési terve az utolsó szakaszhoz, tehát a megvalósíthatósági tanulmányhoz képest sem műszaki, sem pedig pénzügyi módosítást nem foglal magába, mindössze megfelel annak a dokumentációnak, amit ebben a fázisban el kell készíteni. Így akkor a második napirendi pont keretében a kórházudvar rehabilitálásának az engedélyezési tervét kérem elfogadni a mellékelt dokumentáció szerint. Köszönöm szépen. A kettős szakbizottságot kérdezem. Kettős szakbizottság elfogadására javaslom. Kérdése valakinek ezekhez a napirendi pontokhoz? Ha nincsen, akkor szavazzunk a kettős napirendi pontról. Ki van mellette, hogy elfogadjuk az előterjesztett formában? Köszönöm. A harmadik napirendi pont keretében ugyancsak az engedélyezési tervet javaslom elfogadásra, a nemrég jóváhagyott megvalósíthatósági tanulmány után a központi hulladékgazdálkodási központ nevű beruházások esetében. Dokumentáció szerint, ami mellékelve van, itt sem módosul egyáltalán semmi. Köszönöm szépen. A szakbizottság. Szakbizottság ezt a pontot is elfogadásra javaslom. Kérdés nincsen, akkor szavazunk. Ki van mellette, hogy a 3. napirendi pontunkat elfogadjuk? 1,
Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. A negyedik napi rendi pont keretében ugyancsak az engedélyezés tervfázis javaslom elfogadása az egyes helyi utak modernizálása című beruházásunkhoz, a mellékelt dokumentáció szerint, amelyben szintén nem változott semmi a megvalósíthatósági tanulmány pénzügyi és műszaki mutatóihoz képest. Szakbizottság. Szakbizottság ezt is elfogadása. Valakinek kérdése a napirendi ponthoz? Ha nincsen, akkor szavazunk. Ki van mellette? Bocsánat. Nekem csak annyi volna, hogy folyik ezeket az engedélyezési terveket fázisra, engedélyezési tervek fázisra, hogy milyen fázisok vannak még ezután? Mert van, aki nem ismeri egy pályázatnak a lemenetelét, hogy... Igen. Rögtön elmondom, tehát ezt a 907-es kormányhatározat szabályozza, amely azt mondja, hogy 4 fázisban, ezt ő etapának hívja a románul, ezt most fázisnak vagy szakasznak fordítottam le. 4 fázisban a következő alkalmakkor kell ezeket a technikai pénzügyi dokumentációkat jóváhagyni, amit a 273-as pénzügyi törvény 46-os szakaszsal szabályoz. És a 4 fázis maga az a 907-es kormányhatározat sorolja fel, az első konceptuális jegyzék és a tématerv. Többször találkoztunk az önkormányzatban, mindegyiket ezzel kellett kezdjük, kiderült, hogy még azt is, amit típustervként ugye a minisztérium megrendelt korábban. A második a megvalósíthatósági tanulmánynak a fázisa, amelynek a rományák megfelelője vagy a studiofeasibilitate, ha új épületet építünk, vagy hogyha egy meglévő építményhez nyúlunk hozzá, akkor ez a bizonyos dokumentáció, elvi zárjálunk, de intervenció. Ezeket eddig mindegyiknél el is fogadtuk. És akkor még van 2 fázis, az egyik ez a projekt de autorizzare execuzione priori, tehát az építkezés engedélyezési terve, és a másik még lesz egy fázis, projekt technique de execuzione priori, tehát a műszaki kiviteli terv. Mivel a 2 fázis között el kell tenni egy bizonyos időt, tehát ezeket a következő tanácsülésen fogjuk próbálni, tehát még egyszer ugyanezekre a beruházásokra, és nyilván az összes többire is vissza fogunk térni, az utolsó fázis, ez a műszaki kiviteli tervfázis. Ezután jön majd aztán a... Utána jön a közbeszerzés. Így van, utána jön a közbeszerzés. Köszönöm szépen, hogyha más kérdés nincs, akkor szavazunk. Ki van mellette, hogy a 4-es napirendi pontunk volt az előterjesztett formában elfogadjuk. Az 5-ös napirendi pont keretében javaslom elfogadni a 12A, 12B tömbházak szigetelési beruházásának az engedélyezési tervét a mellékelt dokumentáció szerint. Itt sem változik semmi a 2 hónappal ezelőtt elfogadott műszaki gazdasági mutatók tekintetében. Szakbizottság. Szakbizottság elfogadása javaslom. Köszönöm. Kérdés. Ha nincsen, akkor szavazunk. Ki van mellette, az úgyis napirendi pontunkat is elfogadjuk. Köszönöm. Akkor a 6-os napirendi pontot fogadjuk. A 6. napirendi pont keretében javaslom megmódosítani azt a 97-es számú idei határozatot, amellyel elfogadtuk a Baróti vízhálózat, szennyvízhálózat és esővízhálózat kibővítésének a megvalósíthatósági tanulmányát, műszaki gazdasági mutatóit és költségvetését. Ezt másfél hónappal ezelőtt fogadtuk el, feltöltöttük a Solimi program online felületére, és onnan bizonyos kérdéseket intéztek hozzánk, meg kiegészítéseket, ami a tanácshatározatot illeti. Azt szerették, hogy külön legyen a víz költségvetés, és egybe legyen a szennyvíz és az esővíz költségvetése. Eddig a tervező 3-at készített el, mivel 3 típusú beruházás van ebben, külön készített költségvetést a vízre, külön a szennyvízre, külön az esővízre. És azt kérték, hogy az esővizet és a szennyvízet vonjuk össze egy költségvetésben, és ezért gyakorlatilag ezzel a határozattal azt módosítjuk a 97-es határozathoz képest, hogy az annak a mellékleteként szereplő 2.1-es, 2.2-es mellékletet, amely az aktualizált műszaki gazdasági mutatókat tartalmazza, valamint a 3-as mellékletet, amely a beruházás költségvetését tartalmazva cseréljük ki arra, amelyet az előbb említett összevonással a tervező újra elkészített. Köszönöm szépen. És nem változik itt sem természetesen semmi pénzügyi adat. A 2. szakbizottság. 2. szakbizottság tárgyalt elfogadásra javasolja. Valakinek kérdése a napirendi ponthoz? Nincsen, akkor szavazzunk. Ki van mellette, hogy a 6-os napirendi pontunkat az előterjesztett formában elfogadjuk.
Tekintetően köszönjük. A 7-es napirendi pont. A 7. napirendi pont keretében javaslom a 2023-as évben aktualizált Barótvárosi zöld területek helyi regiszterének az elfogadását. Ezt a regisztert 2017-ben az akkori önkormányzat már a 74-es számú határozattal elfogadta, és akkor abban a regiszterben 248.782,16 négyzetméter szerepel. Mivel az önkormányzat részt vesz a két park felújítási programban és projektben, és abban is, annak is szükséges az elfogadása, hogy beillesztettük a pályázat útján feljavított terveket, parkokat a helyi zöldövezetek kataszterébe, ezért szükséges, hogy ezt a kezdeti összeget a két rehabilitált zöldövezettel megpótoljuk. Ezeknek az összfelülete 5856,5 négyzetméter, és így az aktualizálással a város zöld felületei, amiben természetesen benne vannak a falvak, sportpályák, sportbázisok, temetőkörnyéki területek, templomkörnyéki területek, 254.638,66 négyzetméterre növekszik. Kérem tisztelettel az elfogadásra. Kettős szakbizottság. Kettő szakbizottság elfogadása javasolja ezt. Valakinek kérdése a napirendi ponttal kapcsolatban? Ha nincsen, akkor szavazunk. Ki van mellette, hogy a 7-es napirendi pontunkat az előterjesztett formában elfogadjuk? Köszönöm szépen. 8-as napirendi pont. A következő 4 napirendi pontunk mindegyike hulladékgazdálkodással függ össze. A 8-as napirendi pont keretében javaslom elfogadni azt a módosítást és kiegészítést, amelyet a javaslat szerint a Kovászna megyei integrált hulladékgazdálkodási rendszer működtető település közötti fejlesztési egyesület statutumához javasol az elkészítője. Volt az ANRSZ-től, tehát a közszolgáltatásokat szabályozó intézménytől egy ellenőrzése ennek az ADI-nek, ennek a közösség közötti fejlesztő társaságnak, amelyben mi is 30 néhány más önkormányzattal együtt tagjai vagyunk, és ezt szeretnénk, és ezt kell bizonyos tekintetben kiegészíteni. Ezek le vannak írva, gyakorlatilag a statutumnak bizonyos jogi megfogalmazásai, bizonyos definícióknak a tisztázása és különböző attribúcióknak a pontosabb kidolgozása, amelyet az ANRSZ kért. Mivel egy hosszú dokumentációról van szó, én ezt pontról pontra nem ismertetem, de önök megkapták már egy héttel ezelőtt. Kérem tisztelettel ennek a javasolt formában való elfogadását. Köszönöm szépen. Az egyes szakbizottság kérdezem. Szakbizottságot tárgyaltunk és elfogadásra javasoljuk. 3. szakbizottság. 3. szakbizottság is elfogadásra javasoljuk. Rendben. Valakinek kérdése napirendi ponttal kapcsolatban? Ha nincsen, akkor kérem szavazzunk. Ki van mellette, hogy az előterjesztett formában elfogadjuk a 8-as napirendi pontunkon? Köszönöm szépen. 9-es napirendi pontunk próbálnak szólni. A 9-es napirendi pont ugyanide tartozik, ugyancsak a közösség közti fejlesztési egyesület működésével kapcsolatos, és azt célozza, hogy hagyja jóvá minden tag annak a delegációs szerződésnek a módosítását, amely a Kovászna megyei önkormányzatok és az Ökopihor Kft. Között köttetett a Lécfalvi hulladék kezelő állomás megindításakor, hiszen ez az Ökopihor Kft. Működteti ezt a begyűjtést. A módosítás gyakorlatilag két mérhető hatékonysági mutató stabilizálásához, újra határozásához szolgál. Kettőről van szó. Az egyik, hogy minimum 75%-a a szelektíven összegyűjtött hulladékoknak valóban kerüljön is újra felhasználásra. Ugye ebben a pillanatban a városon 3 falu, 2 frakcióban gyűjtik a szemetet és viszik el. Ennek az egy közös frakciója a szelektív hulladék. Viszont a szelektív hulladékot, amit beteszünk, azt 100%-ban nem tudják felhasználni. 17 fajta hulladékot különítenek el, de a 17-en felül még mindig van valamennyi, ami sajnos a végső hulladék lerakóba kerül, tehát nem újra hasznosítható.
és azt az elvárást tűzte ki az MRSZC, hogy a szelektív hulladéknak minimum 75%-a ténylegesen kerüljön újrafelhasználásra. A másik hatékonysági mutató a biológiai lebomló hulladékra vonatkozik, amelynek a mutatója az kellene legyen, hogy minimum 90%-ban a biológiai lebomló hulladék címszó alatt begyűjtött hulladék valóban komposztálható legyen, és ezért kell az Öko-Bihor Kft. Megtegyen bizonyos lépéseket a saját menedzsmentjében, hogy a 75, illetve a 90%-ot elérje, kérem tisztelettel ennek az elfogadását. Köszönöm szépen. Az egyes szakbizottságot kérdezem. Szakbizottságot tárgyaltuk és elfogadásra javasoljuk. Harmas szakbizottság. Hármas szakbizottság is elfogadásra javasoljuk. Kérdése valakinek a napirenddel ponttal kapcsolatban? Ha nincsen, akkor szavazzunk. Ki van mellette, hogy a 9-as napirendi pontunkot az előterjesztett formában elfogadjuk? Köszönöm. A 10-es napirendi pontot A 10. napirendi pont szintén a hulladékgazdálkodásra vonatkozik, és ennek már a mi közösségünkre, közösségünk tagjaira is nagyobb hatása van, hiszen ez az Öko-Sepsi Közösség Közötti Fejlesztési Egyesület, valamint a Sepsiszentgyörgyi Tega RT közötti delegációs szerződés keretében alkalmazott tarifákra vonatkozik. A mellékletben megtalálták mindazokat a tarifákat, amelyekről szó van. Én csak kettőt emelnék ki ebből, ami érinti a lakosságot, illetve a cégeket. Az egyik, hogy ebben a pillanatban, tehát 2023 végéig egy városi személy 15 lejes tarifával fizeti az havi személydíjat, ez január 1-től a javaslat szerint 20 lejre fog nőni, tehát 33%-kal fog nőni. A falusi környezetben lévő személyekre ebben a pillanatban 10 lej per fő per hó tarifát számol a Tega, ami 12 lejre fog nőni, tehát 20%-kal fog nőni. Ugyanakkor a cégek esetében ebben a pillanatban mindegy, hogy falusi vagy pedig városi környezetben vannak, a köbméterenkénti 204 lej, 244 lej 80-ban fog nőni. Kérem tisztelettel ennek a határozatnak az elfogadását. Köszönöm szépen. Az egyes szakbizottságot kérdezem. Szakbizottságot tárgyaltuk, és nem nagy odaadással, de elfogadásra javasoljuk. Köszönöm szépen. A harmadik szakbizottság. Hármas szakbizottságban is tárgyaltuk. A szakbizottság tartózkodik a javaslat elfogadásától, viszont nem tudom, hogy javaslattal élhetünk-e, nem élhetünk-e. Az volt, ami elhangzott, hogy miért nem alkalmazzák azt a bizonyos 13%-ot, ami az inflációsra. Tehát, hogy ezt lehetne közvetíteni. Egy annyit tudok hozzátenni, hogy az adók és az illetékek esetében ez van, ez viszont nem adó, nem illeték, hanem tarifa. Értem. És azokat nem az infláció szerint kell, de ezzel együtt, tehát bármit dönt az önkormányzat, azt terjesztjük elő a közösség közötti társulásnak, és az önkormányzat döntése után fogja megszavazni majd a közgyűlés ezeket a többségi döntések alapján. Ambiciózus meghirdetése volt, lehetett volna jönni javaslattól. Azért vannak ezek a 30 nappal előtte meghirdetve, hogyha van javaslat, akkor azt itt abban az időben le kell tenni. Hát ezt kell tenni, az önkormányzati képviselők elmondhatják mindezeket a dolgokat. Csak itt tudatom, hogy tudjanak róla, a következőkor még lesz ilyen, és akkor is lehet javaslatot tenni. Igen, köszönöm szépen. Akkor szavazzunk. Ki van mellette, hogy a 10-es napirendi pontunkat az előterjesztett formában elfogadjuk? A 4-en. Négyen. Protekció. Még egyszer. Igen. Dani Igen. és Szőtárs. És ő 4 mellett. Ki tartózkodik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7. És akkor ellen nincs senki már. Köszönöm szépen. A 11-es napirendi pontot foglalás. A 11-es napirendi pont keretében meg kell határozni egy személy, polgármester volt javasolva, de tisztelettel megkérem az alpolgármesteret, hogy fogadja elő jelölést, mert hogy általában a gyűléseket ő képviseli mi önkormányzatunkat, hogy az Öko-Sepsi közgyűlésén, valamint az Adi Szint közgyűlésén
bármi az Ökobihor Kft-vel vagy pedig a Tega-RT-vel kapcsolatos döntések meghozatalában ő képviselje a város álláspontját, közvetítse a tanácshatározatot, meg bármelyik operatív megbeszélésen legyen ott. A polgármesternek kérem tisztelettel fogadja ezt a jelölést. És akkor az önkormányzat arról szavazzon, hogy a Szakás László alpolgármester urat bízza meg a város képviseletében minden hulladékgazdálkodási kérdésekkel, amelyben mi részt vagyunk. Köszönöm. Az egyes szakbizottság. Szakbizottság tárgyaltuk, és elfogadásra javasljuk. Köszönöm szépen. A kérdése valakinek, ha nincsen, akkor szavazunk. Annyi javaslat lett volna itt még a szakbizottságban, hogy akkor mivel hogy az alpolgármester úr képviseli a várost, tehát hogy akkor persze közvetítse. Normális, én azt fogom közvetíteni, amit a tanács határozott a napirendi ponton. Bocsánat, az előző tervezet nem született meg. Tehát 4 van mellette, 7 tartózkodik, Hét nem tartózkodik. született meg Nem az született. előző Igen, határozat. Így van. Nem Ez nem határozat. megy át. Jó, persze csak. Köszönöm szépen, akkor a 11-es napi rendi pontról határozunk. Ki van mellette, hogy az előzőjelzett formában elfogadjuk? Köszönöm szépen, együttetivel. 12. napi rendi pontot fogalmazunk. A 12. napirendi pontban 2 parcella egy év olvasztásáról szükséges határozni. A városi sportcsarnok 2 parcellára épült fel. A sportcsarnokot az átvétele után, bár eltelt egy jó idő, még nem telekönyvezték. Ahhoz, hogy be tudjuk telekönyvezni, és ahhoz, hogy tudjunk pályázni fotovoltaikus elemek felszerelésére, ezért szükséges, hogy a területnek is és az épületnek is a tulajdon viszonya rendezve legyen. Ebben a pillanatban a sportcsarnok 2 parcellán áll. Az 1870/8/2/1/1-es parcella 959 négyzetméter kiterjedésben, valamint az 1870/8/2/2/1-es parcella 1041 négyzetméter kiterjedésben, tehát a kettő összesen 2000 négyzetméter kiterjedésben alkotja a sportcsarnok alatti területet. Kérem tisztelettel ennek a 2 parcellával egyetlen kataszteri parcellával való összeolvasztását jóváhagyni. Köszönöm szépen, a 2 szakbizottság. 2 szakbizottság elfogadása. Köszönöm valakinek a napirendi ponttal kapcsolatban kérdése. Nincsen, akkor szavazunk. Ki van mellette, hogy az előterjesztett formában a 12. napirendi pontunkat elfogadjuk? Együttetileg, köszönöm szépen. 13-as napirendi pontot fogalmazunk. A 13-as napirendi pont keretében javaslom, hogy az önkormányzat igazolja némely Köpecbányán található terület Barótváros privát vagyonához való tartozását. Miről van szó? Ahogy a korábbi években is már beszéltünk róla, Köpecbányán nagyon sok olyan épület van, amit az önkormányzat ad bérbe lakás vagy pedig egyéb tevékenység céljából, illetve vannak közszolgálat, közhasznú épületek is, az iskolaépületek, a ravatalozó, stb. Ugyanakkor vannak olyan romos épületek, amelynek a bontását el kell végezzük, de mindenképpen előtte kell tisztázzuk a tulajdonjogot. Éppen ezért megkértünk egy topós céget, hogy mérje fel egész Köpecbánya területét, tisztázza pontosan a területek és az épületek kinek a tulajdonában vannak, mivel a rendelkezésünkre álló szorványos adatokból néha ellentmondó adatok derültek ki. Ez a felmérés elkészült a tavalyi év folyamán, és a következő lett megállapítva, hogy nagyon vegyes a tulajdonjogi helyzet. Néhány épület, kevés épület, magántulajdonosoknak van a telekönyvében. A zöme a területeknek és az épületeknek a román állam magántulajdona és különböző entitások adminisztrálják. Ezek között van a Barótvárosi Néptanács, a Baróti Önkormányzat különböző idők bejegyzése szerint, van a Sepsiszentgyörgyi lakásgazdálkodási vállalat, aztán van a Goszkom, ami ennek a Sepsiszentgyörgyi székhelyi lakásgazdálkodási vállalatnak volt a jogutódja, van ugyanakkor olyan, ami aminél az adminisztrációs jog a volt Köpeci bányavállalatnál van, illetve tulajdonjog a Köpeci bányavállalatnál van. Ugyanakkor mindazokat a lakásokat, amely például a Köpeci bányavállalatnál van, akár tulajdonjogilag, akár pedig adminisztrációs szempontból, több mint 20 esztendeje a Baróti Önkormányzat adja bérbe, csak nem találtuk meg azt az iratot, amely bizonyítja, hogy joga van a Baróti Önkormányzatnak ezeket meg is tenni. Azért, hogy tudjunk előre lépni, első körben javasoljuk, hogy azt a beazonosított 19 parcellát, amelyen vannak épületek, és összesen 4,12 hektár tesz ki, amely a román állam tulajdona, és az adminisztrációs
joga vagy az önkormányzatnak van, vagy a GOSZKOM-nak, amely mivel fel számolva, annak a teljes körű jogutódja maga az önkormányzat, ezért ezeket a területeket a 18-as förtörvény 26-os 27-es paragrafusa alapján a román állami magánvagyonából a város magánvagyonába írassuk át. Ez egy teljesen megszokott adminisztratív gyakorlat, amivel már ebben a mandátumban is többször értünk más épületeknél, és utána az épületek tulajdonjogát is tisztázzuk és írassuk a város telekönyvébe. Úgyhogy kérem tisztelettel az előterjesztett dokumentációnak és ennek a határozatnak az elfogadását. Köszönöm szépen. A kettő szakbizottságot kérdezem. Kettő szakbizottság elfogadására. Köszönöm. A napi rendi ponttal kapcsolatban kérdése valakinek? Nincsen, akkor szavazunk. Ki van mellette, hogy az előterjesztett formában a 13-as napi rendi pontot elfogadjuk? Köszönöm szépen. 14-es napi rendi pont. A 14-es napirendi pont keretében javaslom elfogadásra az előterjesztett formában a 2024 alkalmazott helyi adók és illetékek listáját. Itt három dolgot kell megjegyeznem a tavalyihoz képest. Az egyik, hogy az a kötelező emelés, amit végre kell hajtsunk, az a tavalyi infláció, tehát a 2022-es 13,8%-os infláció, minden egyes adóra, illetékre ez és nem több van alkalmazva. Ennek a minimális emelésnek az alkalmazása viszont a törvényi kötelezettség. A másik, hogy a lakófelületek, a települések tekintetében megtörtént az Urbanisztikai Bizottság elnöke, a főépítész, valamint az adóosztály közreműködéséből az épületek, a lakások különböző zónákba való beosztása. Tehát ebben a pillanatban ugye van egy városi rangú településünk, Barót, ez harmadrangú település, és van 5 településünk, amely falusi típusú, 5. rangú település. Minden egyes területen vannak különböző közművesítési mértékek elérve, és ennek a függvényében A, B, C, D zónában vannak sorolva, ami nyilván hogy az adó koeficienseknek a kiszámításához szükséges. Baróton is voltak különböző módosítások, hiszen keletkeztek az elmúlt években új utcák vagy új zónák, bizonyos közművesítések, bizonyos területeken visszaléptek, mások pedig előreléptek, illetve a falvakon gyakorlatilag 2 települést érint, Bodost és Felsőrákost, amelyeknek a főutcája aszfaltozott lett, illetve Felsőrákoson a vízvezetés is megtörtént, és ezért a főutcát adott kategóriával fennebb, valamint a főutcáknak a központhoz tartozó részét pedig egy adott kategóriával még fennebb kellett besorolni, ezt elvégezte a megfelelő bizottság. Ugyanakkor néhány olyan apró és az élet által meghaladott kisebb illetéket vettünk ki belőle, amelyet most már nem alkalmazunk. Mondok egy nagyon egyszerű példát, olyan heliografikus rajzoknak a másolását, amelyet egy heliográffal kellene elkészíteni, tehát nem xeroxal, és a heliográf az önkormányzat tulajdonában soha nem volt. Ezt kivettük, hiszen az élet már meghaladta ezeket, és teljesen fölösleges ezeket magunkon buszolni. Kérem tisztelettel az előterjesztett formában való elfogadását. Köszönöm szépen. Az egyes szakbizottságot kérdezem. Szakbizottságot tartottuk és elfogadásra javasoljuk. Kettő szakbizottság is elfogadásra javasoljuk. Köszönöm szépen. Valakinek kérdése, hozzászólás a napirendi ponthoz? Van tanácsos úr? Nekem mind a tavaly előtt is ugyanaz a gondom, hogy csak egyet emelek ki a jogi személyiségek ingatlanadóját, amit a tavaly is elmondtam, hogy addig, ameddig szinte Romániában legmagasabb nálunk ez a fajta adó, addig nem várhatunk el, hogy egy befektető jöjjön és ide munkahelyet teremtsen, gyárat építsen. Tehát ha tavaly, amikor elmondtam, hogy Brassóban, a Sepsiszentgyörgyön nagyobbak az adók, vagy kisebbek az adók, mint itt, akkor replika azonnal az volt, nem igaz, Sepsiszentgyörgyön jóval nagyobbak. Ha megnézzük Motamó az adót, Sepsiszentgyörgyön nagyobbak, mint nálunk. Viszont a Sepsiszentgyörgy önkormányzata elfogadott egy olyan alpontot, amiben a jogi személyiségek ingatlanadóját egy kérés alapján
visszaadják évvégén a 33,33%-át. Na most, hogyha ezt a visszaadott értéket levonjuk az adóból, jóval csökken az ingatlan, jogi személyiségek ingatlan adójáról van szó. És oda kezdnek jönni befektető, gyárak, épületek. Brassóban szintén ez van, meg kell nézni, hogy keresztül megyünk az Olton, és mindenütt gyárak, termelőegységek, munkahelyek létesülnek. Tehát úgy kell gondolkozni, mint egy üzletember, egy befektető. A befektető, akinek pénze van, az nem hülye. Az legelőször érdeklődik, hogy mekkora az ingatlan adó az adott településen, ahova én befektetni számít. Egy konkrét példa, ma, hogyha a Tirumnak a gyára, amelyik ugye Olympus, ahova felépül, ha ma itt lenne Balaton, duplája ingatlan adót kéne fizessen, mint ott, ahol most van. Tudom, hogy volt egy lelkes csapat, elment üzletemberi találkozóra ez az, de az eredményt nem úgy látom, hogy kaptak volna egy valakit, vagy lenne egy valaki, aki hajlandó lenne befektetni, egy gyárat létesíteni, termelőegységet. Tudom, hogy a munkahelyteremtés nem a polgármester dolga, de ezeken kívül minden oda tartozik az önkormányzatra és rá. Tehát addig, ameddig mi tartjuk, nem azzal van a gondom, hogy emelni kell, mert infláció, stb. Azzal van a gondom, hogy Balaton az alap írtónak. Ezzel volt gondja Sepszentgyörgynek is. Balaton az alap írtónak, azt nem lehet csökkenteni. Viszont emelni kell ezzel az inflációs százalékkal. De ha más megkapja a köztes megoldást, akkor mi miért nem tudnánk megkapni? Jövőre se lesz abszolút, még képzeletbe se egy olyan személy, aki eljön ide és épít. Sőt, Balaton már jogi személyiségek ingatlan nagyon-nagyon kicsi számban van, nincs. Tehát a legtöbb része, akár üzlet, akár mi, mint fizikai személyek tulajdonában van, ahol ugye nagyon-nagyon, hál' Istennek alacsony az adó, és termelőegységet, meg üzletet, meg mindent. A szolgáltatásra használjuk meg. Jó, most mondjuk azt, hogy én már hallom a reklámban is, hogy ide jött a Penny, ide jött az építkezési lerakat, stb. De ezek nagy szintű kereskedőegység. Az a kicsi kontájnerből összeállított épület nekik nem jelent semmit. Viszont egy baróti vállalkozónak, amelyik, vagy egy külföldi befektetőnek, amelyik egy gyárat akar építeni, és az értéke meghaladja, mit tudom én, 50-60-100 milliót, úgy, hogy a Tirumel esetében meghaladta 670 millió lees beruházás értéket. Na most annak az értéknek meg kell szorozni az 1,2%-át, plusz minden esztendőben 10-valamennyivel azt még mi megemeltük. Tehát az az alap is már mindjárt duplájára nőtt. Tehát ezen kell elgondolkozni, nem magamért, mert én már nem fogok építkezési, vagy mit tudom én, gyárat építeni. De hosszú távon, ha Barótban gondolkodunk, hogy itt legyen is munkahely, legyen is valami termelőegység, egy gyár, egy akármilyen, akkor ezeken kell elgondolkozni, és ezen kell egy kicsit, nem olyan nagy veszteség az a pénz, mert mondom, nincs 100 meg 100 jogi személyiség tulajdonában lévő vállalat. És amelyik van is, az nem fizet. Ezt tudjuk jó, hogy áll. Tehát, mivel hogy ezeken itt nem lehet, én egy módosító javaslattal jövök, ugyanazt egy alfejezetbe foglaljuk be, ahogy a Sepszentgyörgyi önkormányzat csinálta, azon jogi személyiségek ingatlan adójának a 33,33%-át évvégén adjuk vissza, természetesen egy kérés letevése alapján. Köszönöm szépen a hozzászólást. Protesztanácsos nyújtottak el? Én csak annyit akartam megkérdezni, hogy a felső Rákos szinten igaz, előhozódott, hogy felső Rákoson is a főutcán meg fognak módosulni az adók. Ez körülbelül mennyi plusz tárát jelent így a tulajdonosokra? Néhány tíz le.
Tehát a néhány 10 le. Az lehet 9 állna is, vagy lehet esetleg 10-20 le is. Azért kérdezem, hogy tehát körülbelül úgy egy olyan... Most akkor konkrétan ki kéne számolni. De Szabó Péter tanácsosokkal a zonálásnak ő volt az egyik felelőse, többet tud mondani róla. Volt csinálva néhány ilyen szimulálás, és most fejből nem tudnám megmondani, a legtöbb olyan 20-25 lej volt városon, ami változott. Tehát nem terheli meg a lakósokat, de a törvény által voltunk kötelezve, hogy bizonyos kritériumoknak megfelelően újra kellett csinálni. Volt olyan utca, ahol csak sár van, mező és magasabb kategóriában volt valamiért. Azt vissza kellett, ahol a polgármester is mondta, hogy víz, aszfalt, azokat muszáj volt. De nincsenek nagy, tehát évi ilyen 25 lej volt a legmagasabb. És nyilván arányban van a fejlesztése, hiszen már nem kövesen aszfalt az utcája van és folyóvíze van, tehát mindig ez arányban van vele. Módosról, hogy az aszfalt nem várjás a körúton, hogy akkor csak a házszám. És mondom, ezen belül is, úgy Rákoson, mint Bodoson, van központi zóna, és a falu eleje, a falu vége nem tartozik bele, ha bár pont olyan aszfalt van, vagy úgy folyik a víz most mondjuk Rákos esetében, az utolsó házban is, mint az elsőnél, de ez zonálás pont ezt jelenti. Az aszfalt az akkor megépít el, az utolsó. A mellékletben benne van a házszám szerint, tehát minden egyes településen, ugye városon utca és házszám, falukon, mivel az utca nincsen, a házszámok szerint van leszabályozva, hogy melyik házszám, melyik kategóriában tartozik. Köszönöm szépen. A tanácsos úr, akkor megkérem, hogyha módosítást gondolja, akkor tegye hivatalosan meg, hogy mi a módosítás. Románul pontosan, hogy tudjuk. Jelzem, hogy az ilyen típusú dolgokat, amit mond ő, egyszer előzetesen jóvá kell hagyatni a konszilú konkurenciával, mert az tudesztátnak minősül. Tehát lehet határozni nyugodtan, de akkor ezzel számoljunk, hogy itt nincs ez a procedúra végigvéve, és megtámadhatják meg. Ezzel csak azt akartam érzékelni, hogy ott, ahol vannak üzletember, barát, tanács, önkormányzat van, ott megkapják azt a megoldást, azt a kiskaput, ami alapján azért a kecske is jól lakja, és a káposzta is megmaradjon. Tehát igen, én most is ezt így el kell fogadni, mert nincs más megoldás, de bejelentem, hogy a következő esztendőben biztos, hogy nem fog valóra jönni. Egyetlen egy befektetése. Lehet, hogy amit a Lidl esetleg idejön, vagy valamilyen ilyen kicsi üzletecske, akármi, de hogy termelőegységet, hogy munkahelyet teremtjük, vagy ilyesmi, ez biztos, hogy de akkor ezt meg kell beszélni, és egy szkema, de az a torna minimis, ahogy mondják román, nem tudom pont, hogyan lesz. Le kell folytatni a procedúrára. Ezt végig kell járni, jóvá kell hagyatni, ezt a csomagot meg kell csinálni, és akkor el lehet fogadni. De így ebben a pillanatban most, hogy ezt nincs meg, az csak hoztam fel példát, hogy ott, ahol akarat van, meg lehet oldani. Köszönjük szépen. Mert amikor lejár minden adóemelés, minden lejár, akkor kint a városban, lehet a faluban mindenütt, azt mondják, hogy ti szavaztátok meg ezt az adóemelést. Tehát nem azt mondják, hogy X, Y, Z, hanem ti. De akkor figyelembe vesszük a jövő évi dologra, hogy esetleg a procedúrát hosszan vinni, addig is akkor ezt a napirendi pontot, az előterjesztett formában, nem, bocsánat, a szakbizottságot kérdezem, az egyik szakbizottság, a kettes szakbizottság. Kettes szakbizottság szintén elfogadásra. Köszönöm szépen, akkor szavazzunk, ki van mellette, hogy az előterjesztett formában elfogadjuk. Bizottságok már javasolták. Már javasolták? Bocsánat. Ki tartózkodik? Ki van ellene? Bánul tartózkodik. Köszönjük szépen, akkor a szerzős napirendi pontot 15-16-os, 17-es napirendi pontok ugyanarról a dologról szólnak. Mindazok a beruházások, amelyet a regionális operatív program aktuálisan most végződő, évvégén végződő ciklusából, a 2014-20-as ciklusból finanszíroztak, abban az esetben, hogyha megvan annak az esélye vagy veszélye, hogy ne legyen befejezve december 31-ig,
akkor egy átmeneti megoldással lehet kérni, és erre határozatot kell hozzunk, hogy az idén el nem végzett munkálatok a következő évre átmenjenek, abban az esetben, hogyha a 2021-27-es regionális operatív programban ugyanolyan típusú beruházású finanszírozást kapnak. Ebben a pillanatban a 15-ös és a 16-os napirendi ponttal, mint társpályázó a megyei tanácssal a 122-es, valamint a 131-es főutak, megyei utak modernizálására javaslom elfogadni ezt az etapizálást, hogy az el nem végzett munkák, amik nem lesznek elvégezve december 31-ig kerülhessenek át a 2-es etapban. Ugyanakkor, mivel nekünk is van egy hasonló, ugyanebből a forrásból finanszírozott projektünk, ez a Millennium Park, valamint az Annery Tömbház előtti parknak a beruházása, bár remélem, hogy az év végéig le tudjuk zárni, mégis javaslom, hogy ezt az etapizálási határozatot az önkormányzat fogadja el, hogy amennyiben valamilyen probléma történne, vagy a munkálatok kivitelezésével, vagy pedig a kifizetéssel, tudjunk élni ezzel a lehetőséggel, és akkor át tudjuk vinni az el nem végzett munkát, vagy pedig a ki nem fizetett költségeket a következő évre, a következő regionális operatív program terhére. Tehát akkor kérem szépen, hogy a 15-ös napirendi pont keretében hagyják jóvá a 122-es út modernizálásának az etapizálását a következő porciklusra. Köszönjük szépen a Kettes Szakbizottság. Ez kicsit későn kaptuk kész, ez az, hogy... Itt nekem kérdésem van, ez akkor konkrétan melyik útszakasz, hogy ismertessük a... A 122-es út, amely Márvásfürdőn indul ki és egészen Szászmagyarosig tart, amiből a Kovász megyei része a Márvásfürdőtől az Old Hídig tartó szakasz. Ebben a pillanatban a közigazgatási egységünk területén, a Biborszfalvi belterületén található főutca aszfaltozása nincs elvégezve. A többi el van végezve. És a másik akkor már ugye összefügg a 131-es. A másik a 131-es, amely pillanatnyilag a mi közigazgatási területünkön a város alsó bejáratától az olasz teleki bejáratnál, tehát gyakorlatilag a fal bejáratáig tart, és ez a szakasz nincs elvégezve. A Körúti Tanács 2017-ben minden két projektre határozott között. Hogy? 2017-ben mind a két projektet határozattal fogadtuk. Igen, csak azért, hogy akik hallgatnak, néznek, hogy konkrétan tudják, hogy melyik szakaszról, mert így, hogy mondunk egy számot egy útról, az nem igazán mond sokat sok embernek. Hát igen, sajnos ide juttunk, hogy a nagy lelkesedés, ami nem a baróti önkormányzaton múlott. Látjuk a mostani munkálatokat is, hát nem tudom, a bizottsági társaimat lényegében én személyesen elfogadásra javasolom, a bizottság mit mond, kettes szakbizottság kollégák. Én is áll. Mert úgy látom másképp mi. Nekem csak az a kérdésem, hogy ha már társpályázók vagyunk, mert most hallom idáig, amikor ezekről az utakról volt szó, ugye minden a megyei tanácsi. Ha társpályázók vagyunk, akkor minimum az elvégzett munka minőségére valaki oda figyel egyáltalán, vagy valakit érdekel. Kimondottan Barokváros önkormányzat területén lévő utakra céloztam. Mivel, hogy olvasom a nagytáblán, hogy a technikai úttól be van fejezve, le van aszfaltozva, készen van egész szinte az üzemanyag közállomásig. Jó, ezt látom, hogy kész van. Viszont a technikai útnál azt valaki nem nézte, akkor azt össze kéne hozni. Tehát jövök a technikai út előtt. Felbukkanok az új aszfaltra, amelyik aztán végleges, amit aztán nem. Tovább volt 3 áteresz. A 3 áteresz ugye ki volt egy éven keresztül, ott bukdácsoltunk, utána feltöltötték aszfalttal, de azt a feltöltés az ilyen hullámos. Most jött
az új aszfaltréteg, meg kell nézni, hogy azon az áttereszeken azok a hullámok megvoltak, mintha valami másolóval nyomták volna az aszfaltot rá. Tehát egy kicsit nagyobb sebességgel így pattog az autó az új aszfalton, ami át van, ami készen van. Tehát valaki minőségileg ezt nem nézi meg. Tehát nem akarok a 131-esnél tovább menni, hogy mi van a hagymásban, az külön katasztrófa. Nem a mi önkormányzati területünkön van. De itt mindent úgy végeznek, etapizált. Egy kicsit leaszfaltozunk, akkor a többi olyan, akkor megint egy kicsit, megint olyan. Senkit a minőség nem érdekel. Arról nem beszélünk, hogy mennyi idő kell elvégezni, de ha már mi önkormányzat területünk, valaki észrevehetné azt, mert ott jár el mindenki minden nap szinte, és döccenünk azon az aszfaltúton, amely véglegesen át van adva, kész, ez most mit tudom én, 20 évig vagy meddig nem lesz modernizálva. Annak idején, amikor az orosz letette, az sima volt. Felmartuk, és tettünk csak azért ne adjanak felhozni a sofőr. Tehát az a kérdésem, hogy ezt minőségileg nem kell, nem szabad megnézni, megemlíteni, akkor, amikor az aszfaltot letették, megnézni. Ez így marad a szöktető, sajnos. Ha már társpályázók vagyunk ideig, nem tudtam, most van. És hogy minket is felelős, és mi is jóvá kell hagyjuk az önkormányzat területén lévő munkálatokat, mert a munkálatnak a végtermékével, a végminőséggel van, mert az ember azon jár a következő útesztendőben. Biztosan, hogy Baróttól is lesz a recepcióbizottságon majd szakember, aki a végső recepciónál részt veszen. A probléma, hogy bele szokták írni, vagy fel szokták hozni a vállalkozónak. Viszont most az a kérdés, hogy akkor a szakbizottságban a tanácsos úr akkor tartózkodik, mellette van, vagy... Nem, mellette vagyok, csak elmondom a véleményemet. Köszönöm szépen. Ez kész a szakbizottság elfogadása javasolta, akkor Cséki tanácsos úr. Tehát a Barcfalvi ugye aszfaltozás ellen kilőtt még a sorból, azt lehetett, hogy még akkor a mikroorganikus sorba, hogy lesz a... Nem tudom. Annyit tudok, hogy a vállalkozó garanciája, jótállási garanciája hónapokkal korábban lejárt, azóta nagyon sok munkát elvégzett, amit viszont addig nem lehet kifizetni neki, amíg a garanciát nem állítja vissza. Úgyhogy egy padhelyzet van, mivel a szerződő fél az a megyei tanács, vele, felszólították többször, hogy a garanciát újítsa meg, ez nem történt meg. Mit jelent ez pontosan a garancia? A garancia azt jelenti, hogy minden egyes munkálatos szerződésnél, ami közbeszerzésen volt odaítélve, az érték áfa nélküli összege minimum 10%-ára kell egy garanciát létrehozni. Ez megtörténhet különböző módozatokon. Az egyik, amikor a számlákból mindig visszatartanak 10%-ot, és ezt egy külön számla teszik, és hogyha valamilyen garanciás probléma merül fel majd a garancia időben, vagy akár a kivitelezés folyamán, akkor abból a számlában, azon a számlán felgyűjt összegből el lehet végezni ezeket a munkálatokat, amennyiben maga a kivitelezés nem hajlandó javítani. A másik, amikor egy banki garancia levelet hoz a vállalkozó, ez viszont azt feltételezi, hogy a bankban neki le legyen kötve az összeg, és ne tudja más használni. A harmadik, amikor egy biztosító társasággal köt egy garanciás biztosítást, egy bizonyos összeg befizetés ellenében, mint egy autóbiztosítás, kap egy garanciát arra az összegre, amely a szerződésnek azt a bizonyos 10%-át jelent. Ezek a garanciák érvényesek kell legyenek egészen a recepcióig. Akkor, amikor a recepció megtörténik, akkor felszabadítják ennek a 10%-os garanciának a 70%-át, és a 30%-a érvényes kell legyen a végső recepcióig, tehát a garancia idő végéig. 2, 3, 4 év, 5 év, attól függ, hogy mennyi van a szerződésben beleírva. Ebben az esetben, a 122-es esetében a vállalkozó egy biztosítótársasággal kötött szerződést, az kibocsátott egy garancialevelet, amely viszont a nyáron lejárt. És akkor nem tudjuk távolítani, mikor ezt a pályázatot. Én nem tudom. Jó.
Én szeretném azt még esetleg fejezzékemelni, hogy azt tudom, lehetőség van arra, hogy a recepciónál, mint önkormányzati képviselő elején. Igen, akkor szeretnék elején, mert van egy pár dolog, amit jelezni szeretnék. Amit időközben is jeleztem, polgármesternél, önnél is, ott is próbáltam, Lászlón is többször voltam, kijavítva nincsenek, az utcákból kifolyó víz arra betonsalanc előtt tölti a pincéket. Ami akkor is mondtam, hogy vannak nagyon nagy hiányosságok ebben az egész projektben, és még zajlában még nem csak a bűvasz vagy aszfaltállam, hanem a hatodik hídak sincsenek még megcsinálni. Én azt mondtam, hogy mi önkormányzati területére dolgozik, tehát Nagybacon között sincs, és más hídok között sincs, de erre szorítkozunk, ameddig terjed a kompetencia. Tehát a baconi határhídtól lefelé. Köszönöm szépen. Más hozzászólás a napirendi ponthoz. Ha nincsen, akkor a 15-ös napirendi pontunkra szavazzunk. Ki van mellette, hogy az előterjesztett formában elfogadjuk? Egy minten mindent. A 16-os napirendi pontnál ugyanez a helyzet, csak a 131-es megyei útról van szó. Mint említettem, ez a város alsóbejáratától a formig terjed, ebben pillanatban is folynak a munkálatok, a földmunkák, folynak a felszedés. Itt is a el nem végzett munka, következő költségvetési ciklusra való átszakaszolása a jóváhagyásnak a tárgya. Kérem tisztelettel az elfogadását. Kettes szakbizottság. Szerintem ugyanaz a téma. Elfogadásra javasoljuk. Köszönöm szépen. Akkor ha nincsen más hozzászólás. Itt még egy rövid hozzászólásom lenne. Múltkor is hoztam a témát, hogy ugye hibásan áslapot fel, vagy kapartak, vagy hogy szakszóval nem tudom megmondani. Akkor is úgy emlékeztem, hogy úgymond társszerzők vagyunk a dologba, tehát akkor mi is felelősségre vonhattuk volna azt az illető céget, hogy miért kaparta fel, és jártunk ott bő évet. Most még rosszabb kondícióba fogunk járni, remélem nem ugyanannyit, de félek tőle. Hogy akkor az ilyen hibákat, akkor mint társ kérjük számon. Ha már annyival is maradunk, de kérjük számon. A Urbanisztikai Bizottság elnökeként teljes messzességgel bele lehetett nyerni a témába. Csak esetleg megmondják, hogy hát, de mint hivatal, polgármester, alpolgármester úr szintjén, akkor lehet, hogy esetleg meghallgatnak. Köszönöm. Köszönöm szépen, akkor ha nincsen más hozzászólás, akkor szavazzunk a napirendi pontról, a 16-os napirendi pontról, ki van mellette, hogy az előterjesztett formában elfogadjuk. A 17-es napirendi pont ugyanerre a módozatra vonatkozik, csak a mi parkos pályázatunk van benne. Én remélem, hogy erre nem kerül sor, viszont ha nem terjesztjük elő ezt december 6-áig, ami ugye már itt van jövő héten, akkor úgy később nem tudjuk előterjeszteni. Ez gyakorlatilag egy biztonsági tartalék. Kérem tisztelettel ennek az elfogadását, és remélem, hogy nem kell alkalmazzuk. Köszönöm szépen, a kettős szakbizottságot kérdezem. Kollégákat kérdem, szerintem ugyanaz a elfogadásra javasoljuk. Ez a milléniumi park ebbe a csoportba tartozik-e bele? Igen. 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 Úgyis külön lett volna erre kérdésem, hogy rengeteg szóbeszéd zajlik a városban, milléniumi park kapcsolatosan. Az anyagi fedezet, ki nem fizetett érték, meg nem csinált minőségi munka, stb. Tehát hogy állunk ennek a munkálatnak a kifizetésével? Prefinanszírozási kérelmet tettünk le, amelyet jóvá hagyott a minisztérium, és most várjuk a napokban, hogy átutalják azt a 2.053.000 lájt, amiből kifizetjük a ki nem fizetett számlákat. Eddig a pillanatig, hogyha jól számítom, körülbelül 3.103.200.000 lájt fizettünk ki, amiből mintegy 2,5 millió lájt
előfinanszírozás volt, mint egy 700 000 lej pedig a saját költségvetésünkből előlegeztük meg. Amikor megkapjuk ezt a pénzt, akkor kifizetjük az elmaradt számlákat, rögtön letesszük a kérést, és hogyha még egyszer ez a pénz megfordul, akkor év végéig ezt az egész munkálatot kifizetettnek tudjuk nyilvánítani. A nem minőségi munkával kapcsolatosan kéne fogalmazza meg a konkrét észrevételeit. Nincs személyes véleményem, én csak, hogy... Hát ha nincs személyes véleményem, akkor teljesen tartom ez a dolog. Köszönjük szépen az azért kérem, hogy azok, akiket érdekel, az hallják meg. Nézi mindenki ezt a tanácsülést, és felhoztam azért, hogy tudják... Várjuk mindazoknak a személyes véleményét, akinek van. Mindenki nem jöhet ide, minden egyes választópolgár, hogy feltegye a személyes véleményét. Hát miért választottak meg minket? Nem is kell idejönni, de vannak más csatornák, amikor feltehet. Hogyha önnek van, mondja, ha nincsen, akkor hagyja más. Engem a kifizetés fele érdekelt, mert tudom, hogy gondok vannak az anyagi háttérre. Amelyről tájékoztat. A minőségéről nem tudom, aki ott van, aki ezt nézi, lássa, használja, azok tudnak minőségét. Köszönöm szépen. Akkor a szakbizottság beleegyezett. Más kérdés a napirendi ponttal kapcsolatban van-e, Attila? Nem konkrétan az a napirendi pont, de ugyanilyen dologhoz tartozik. Tehát ott van nekünk a másik pályázatunk, az is a nagyiskola. Tehát esetleg az nem kell ugyanegy ilyen kategória, vagy annak még nincsen határideje évig. Nincs határideje évig. Nincs határideje, ez átmegy a jövő esztendőre. Sőt, most az elmúlt héten jelent meg egy újabb sürgősségi kormányrendelet, amely remélem, hogy egy fontos dolgot jelent a mi számunkra is, hogy újra lehetővé tette a kormány, hogy amennyiben pluszköltség merült fel, azokat lehet kérelmezni, akár a Penedelére, amiben benne van ugye az iskola, akár pedig a Szalini programra vonatkozólag. És fogunk is élni ezzel a lehetőséggel, hogy azt, ami elmaradt, és amit kértünk, és amire nem kaptunk pozitív választ, hogy az esővízelvezetés az alagsorból az angolablakokon keresztül, valamint a terület rendezése, hát megoldódik. Tehát erre most egy újabb kormányrendelet van, el fogjuk készíteni a következő hetekben a kérést, tervezővel, vagy együttműködéssel, és remélhetőleg megkapjuk, és akkor tavasszal, hogy dolgozni lehet, úgy tudjuk átvenni az iskolát, hogy ezek a dolgok is rendezve vannak, mert ugye nem voltak ezek benne az eredeti tervben. Köszönöm szépen, akkor a 17-es napi rendi pontról szavazzunk. Ki van mellette, hogy az előterjesztett formában elfogadjuk? Köszönöm szépen. Egyebekhez érkeztünk, úgyhogy nekem egyetlen pontom van az egyebekhez. Bán István tanácsos úr pár hónappal ezelőtt említette, hogy az önkormányzat üzemanyag költségei 500 000 lejre emelkedtek évente, illetve milyen fajta nyomonkövetési rendszert használunk erre. Most nagyon helyes a felvetés, hiszen egy könyvelés is azért kell, hogy megmutassa, hogy hol állunk. Pontosan kapóra jött, hogy eltelt 3 év kereken, 2020. november 1-től számítva mostan 2023. október 31-ig, és egy olyan összehasonlítást végeztünk el a kollégákkal, amely ezt a 36 hónapot kimondottan üzemanyagfogyasztás tekintetében összehasonlítja az azt megelőző 36 hónappal napra pontosan. Az órának is azért van mutatója, mert hogy az időt amúgy nem tud, mérni tudja, nem mutatni nem. A mellékelt anyagban, amit kiosztottunk önöknek, és amelyet Deák Erika kolléganőm és az alpolgármester úr készített el, hiszen az üzemanyagfogyasztásnak ők a felelősei, megtalálják azokat a számadatokat, amely 2017 és 2023. november 1 között érvényesek, és első fázisban egyetlen számra szeretném felhívni a figyelmet, hogy azzal együtt, hogy az önkormányzatunk gépparkja bővült az elmúlt időben, az elmúlt 36 hónapban 25%-kal kevesebb üzemanyagot fogyasztottunk, mint az azt megelőző 36 hónapban. Most ez a kimutatás természetesen nem pénzügyi, hiszen ez alatt az idő alatt, az elmúlt 6 év alatt volt az üzemanyag 4 le is, és volt az üzemanyag 9 le is. Pénzügyi nem lett volna releváns, messze nem volt egyetlen évben sem. Tehát a legköltségesebb évben sem volt 500 000 lej, 220 000 lejnél többen nem költöttünk üzemanyagra. Az
Az üzemanyagfogyasztást literben mértük, mivel a liter az egy nagyon konkrét és mérhető mennyiség, és nem fluktuál annyit, tehát 75%-át fogyasztottuk a polgármester hivatal teljes gépállományának a működtetésére az elmúlt 36 hónapban, mint az azt megelőző 36 hónapban. Ugyanakkor az utolsó oldalon van egy kisebb kimutatás is, amely összefoglalja ennek a két 36 hónapnak a tételeit, és itt látjuk, hogy elkülönítjük mindazokat a gépeket, amelyek fogyasztást produkálnak, fel vannak sorolva rendszám szerint, valamint a megnevezés szerint, és az utolsóban van egy ilyen tartalék, egy ilyen resztúl nevű oszlop. Ebben vannak mindazok az üzemanyag költségek, és ez főleg már benzint jelent, amelyet motorfűrészre, kaszálógépre, fűnyíróra, generátorra, vízpumpára, stb. Használunk. Amit lehet látni, ugye, hogy a 74,56% a fogyasztás, és elkészítettem azt is, hogy mindazok a gépek, amelyek a munkát végzik, azok 70%-át fogyasztották a korábbinak, és mindazok a gépek, amelyek a személyautók, valamint a mikrobusz, azok 92%-át az előzőnek. És hogyha megnézzük konkrétan, akkor azt látjuk, hogy a szolgálati autó, az a Duster márkájú autó, amelyet beszéltünk, az 40%-kal fogyasztott kevesebbet az elmúlt 36 hónapban, mint az előtti időkben, de a többit is meg lehet nézni. Éppen ezért semmiféle olyan vádat, amit megfogalmazott bánunk nem fogadok el. Igenis felelősen bánunk az üzemanyaggal, igenis nyomon követjük ezeknek a gépeknek a mozgását, és arra a 25%-os üzemanyag spórolásra, amely a mai áron a 3 év alatt körülbelül 200 000 tesz ki, személyesen és a kollégáimmal együtt büszkék vagyunk, nem különben a szolgálati autó 40%-kal kisebb üzemanyagfogyasztása. Most erre kell reagáljak. Ez úgy hamis, ahogy le van írva. Mivel, hogy én kikértem a menetleveleket annak idején. És az a 2 év alatt a Duster, amit mondott, szolgálati autó, menetlevél szerint egyszer se járt Kisbaconba. Tehát akkor azt jelenti, hogy minden hamis, minden, itt ami van. Tehát ez csak szemfényvesztés. Tehát akkor fogyasztás nélkül zéro innen átrepül Kisbaconba és visszajön minden nap, olyan nap is van, hogy 2-szer. Tehát a menetlevelekben, amik megvannak, azokban soha 2 év alatt nem járt Kisbaconba. A fényképek más bizonyítnak. Tehát én ezt nem tettem volna így nyilvánosság elé, mert ez egy hamisítvány. Sajnos. Így van, vagy nem így van? Volt a Duster Kisbaconban? Biztosan. Minden nap. Biztosan. Menetlevére fel volt köztetve a Kisbaconi út. Na. Tehát legyünk őszintén, tehát lehet szemfényvesztés, lehet. Tehát én már kezdtem megszokni azt, hogy engem mindig letárcsol, hogy mindig ironizál, hogy mindig végig igaza kell legyen, hogy amikor lezárul egy tanácsülés, akkor az utolsó szó az övé, és azt hiszi, hogy mindenki azt hiszi, hogy nem nekem volt igazam, hanem neki, és ez így kell menjen, tehát muszáj ironizálni, muszáj letaposni valakit ahhoz, hogy azért, amiért egy polgármesteri székbe ülni. Tehát ez a kellemetlen nekünk fele, hogy ha valaki megmondja az igazat, az be van tővel a feje. No. Tehát azért szét kell nézni a városban, meg kell nézni azt, hogy mit csináltunk 3 év alatt, milyen eredmények vannak konkrétan, nem papíron, nem dumálva, stb. Én elhiszem azt, hogy mindent megünneplünk. De felteszem a kérdést, majd minket 20 év múlva fognak ünnepelni, hogy valótért tettünk valamit? Tehát most már oda került a Baróti nép, többen elmondták, hogy már a magyar sajtó nem is nagyon foglalkozik vele, ezért már román sajtóban jelentetnek meg bizonyos dolgokat. Itt van például a Kovászna médióról, ugye, ami most a héten megjelent, ahol egy baróti lakós írja, Trăim într-un har de neimaginat
și primăria nu face nimic. Copiii nu mai pot să iasă în stradă din cauza noroiului și a apei. Este e așa, trebuie hostu. No. Și apoi astea, să primăria nu mai pot cheltui bani publici pentru reparații curente. De három évről van szó, nem erről a 3 hónapról. Mert ugye olvasom azt is, hogy fejük fölött sötét fellegek jöttek. Igazért? Fogást elolvasja fel, vagy a Facebook oldalán. De 3 évig, amíg tiszta idő volt, addig nem tettünk semmit, most, hogy egy kicsit megszigorítottak 3 hónapra, most erre mindent ráfogunk, hogy nem tudunk semmit se csinálni, sehol, semmi, mert ugye leszigorítottak 3 hónapra. Itt is hallom ugye az értékeket, amilyen értékeket mi megszavazunk. Hát abból valamit azért az adófizető polgároknak is vissza kéne osztani. Nem csak állandóan, mint tanulmányos, előtanulmányos, megvalósíthatóság, amiből úgyse lesz semmi. Ezt jól tudjuk. Igen, a tengeren hallottam, úgyhogy ne tegye fel a kérdést, hol hallottam. És ehhez hasonló. Tehát ilyen gondok vannak. Úgyhogy, vagy mind a múltkor is, elmondok egy dolgot, van 3 égetős probléma. Az egyik, amivel kezdtem, a szennyvíztisztító állomás, akkor a víztisztító állomás, és igen, a járóbeteg gondozás. A végén éjszakra indultam, balra tartottam, mit tudom én, délre mentem, én legalább elindultam éjszakra, de délre csak tartottam. De 3 éve Barótváros oda került, hogy annak idején, a választás után azzal a nagy hűhóval nekifogtunk, Barótváros elindult. Úgy, ahogy elindult, bekeveredett egy körforgalomba. Mai napig a körforgalomba járkál így Barótváros. Nem kapja meg a kiútat, azóta ott vagyunk a körforgalomban. De mindezeket a polgármester iróniájára kell visszalapszolni, mert ő nem tudja elismerni az igazat. Tehát ha valaki megmondja az igazat, be van törve a feje. Na, felolvasta a beszédjét. Igen, intelligensen írtam le azért, hogy a kifejezések ne sértők legyenek. Mind ahogy így a kapásból a polgármester sokszor megsért bizonyos adófizető embereket. Igaz? Tehát egy polgármester megengedi magának, hogy jó, mindegy, hogy milyen kérdést tett fel, mindegy, hogy tette fel egy falunapon, de azt írja egy adófizető polgárról, hogy szolgálatos zelegó. Hát ha valaki felteszi a kérdést, valakinek nem tetszik a jellegű, az már zelegó. Igen, nem szabad kérdezni, nem szabad semmi. Mindenkinek csak kimondottan az a polgármester ideológia alapján kell gondolkozzon és fejet hajtson. Na. A tegnap este is a Köpeci falugyűlésen annyit szűrtem le. Volna lehetőség üzletembereknek kipucolni azt a utat, hogy a szorgot lenne, engedjék, hogy legyen víz. Inkább küldjük ezzel a tűzoltókocsival. Ki lehetne, de nem szabad. Jó, megértették szófogadóan. A másik a hulladékkal, a szeméttel, a hamuval nem lehet. Megértettük. Az árat emeljük, a hulladékgazdálkodást, az elvitést, stb. És a szolgáltatást csökkentsük. Már mindjárt oda kerültünk, hogy nem is tudja az ember, hogy mit tegyen ki, de az árat emeljük. Ha jövőtől ezek a pilepalackok mind 50 millió drágábbak lesznek, mindenki visszaveszi, akkor a tegláskocsi átfütyöl a falun, a városon, de azért megemelt áron fizessük őket. Tehát az emberek szófogadók próbálnak beleilleszkedni ebbe az ideológiába, de ha valakinek nem tetszik, mert van akinek nem tetszik, akkor az már zelegó. Tehát ilyen gondok vannak. Tehát, és az ember közötti megkülönböztetés. Hogy vannak felsőbbrendű emberek, alacsonyabb rendű emberek. Ha valaki megtalálja mondani az igazát, mint én vagy általában, akkor be van törve a feje. Egyetlen egy mondatot nem tud fejezni senki, amikor én nem igazat mondtam, vagy nem a tényekről beszélgettem. Azokról,
amik kint az embereket bántják. De az minket nem érdekel. Itt a nagy összhang megvan, itt minden úgy van előterjesztve, mondjuk ebbe szerintem is nagy dicséretet érdemel, minden úgy van előterjesztve, hogy az ember ne tudjon ellene szavazni, és minden pénzt elköltöttünk. Igaz? Ott van, csak vegyük valaki készítette számítást, hogy például a városnapot, bányásznapot, mennyibe kerültek. Én olvasom ugye az újságban itt-ott, hogy mi, mennyi, honnan mennyi jött be, hova mennyi ment. Én elcsodálkoztam, hogy hova tudnak elszámolni annyi pénzt a Városligetbe egy olyan bányásznapon, akkor, amikor, és most jön a másik téma, hogy már mindjárt nincs szükség valódi adófizető cégeknek a szolgáltatására, mert ott is elcsodálkoztam, hogy egy azt hiszem nagybányai cég jött, ő volt monopól helyzetben, a Michiku bérre, hogy mondják, és jóval drágában adtak mindent, mint a valódi hasonszőrű vállalkozók. Tehát egy kicsit ugye elcsodálkozó. És a harmadik pedig a vállalkozások. Mennek össze a vállalkozások valótól. Szűnnek meg, munkahelyek szűnnek meg. Nincs ahova szélesíteni, mert rengeteg más hely, rengeteg kis vállalkozás van, amely bedolgozik, ide bedolgozik, oda dolgozik, el. Barótról el kell menni. Reggelente, hogy mi van Brassó felé, ahhoz, hogy megérjen Barótól egy vállalkozó is el kell menjen. Még a vállalkozói cégek is van egy-egy munkájuk, de el kell menjenek szanaszét össze-vissza, és ezek fizetnék az adót Barótól. Tehát azt azért kell tudni, hogy minden cég, ami már mindjárt nincsen Baróton, minden cég a jövedéki adóját, és az áfa visszaosztásból a közpénzügyek megint visszaosztanak, de csak akkor, ha van nekik is bevételük. Annyira lecsökkent az itteni pénzügyi bevétel, és ezt a polgármester hivatal kell tudja, mert a jövedéki adó az itt marad, hogy ezen vagyok elcsodálkozva, hogy miért nem azt a skálát szélesítsük, akik adót fizetnének, akik itt munkahelyet teremtenének, és akik fellendítenék egy kicsit, mert mindjárt nincs vállalkozás. A vállalkozói gyűlést is összehívják, megjelenik 3 vállalkozós, 10 másik, eltelik az idő, és megyünk tovább. Tehát így telt el a 3 év. Kellemetlen, de ez az igazság. Ma már itt mindjárt nem ide fizetik az adót. Én örvendek a Perinek, örvendek a mindennek, de azok mind máshol vannak bejegyezve. Minden adót, mindent oda fizetnek, ahol a cég székhelyük van. Itt van jelen pillanatban 2 cég még, ha az idéni mutató úgy kerül, jövőtől átkerülnek a Miklócsiba, ezek is elmennek. Na, tehát ezen is kell gondolkodni. Nem csak mindig azon kell gondolkodni, hogy milyen szépnek tetszelegünk, hogy tudjunk előadni egy műsort, hogy tudjuk megmutatni magunkat, és. Tehát azon kell, az embereken is kell gondolni, hétköznapi embereken. Mindjárt nincs, hogy megéljenek. Tehát ezért mennek máshova dolgozni. Külföldre, Brassóba, Szentgyörgyre, és. Még egyszer hangsúlyozom, hogy nem a polgármester dolga a munkahelyteremtés. De nem ártana ezen elgondolkozni. A holnap után nem lesz adófizető cég a vidéken. Köszönjük szépen, valakinek még hozzászólást az egyebekben, hogyha nincs vétel. Röviden volt a 2. és 5-ös pont itt, akkor nem akartam megszakítani. Úgy látszik, a román állam a bürokráciát csak növeli, és függetlenül, hogy technikailag kell, vagy nem az a 4 rész a dologban, a 6-os pontnál, hogy a vízvezetésnél egy táblázatból 2-t, 3-ból 1-et csinálunk, ez is szerintem teljesen a bürokráciának most már lassan a csúcsa. Akkor volt a Tegánál, hogy jegyzőnő mondta, hogy meghirdették, hogy az alatt lehetett volna
javaslatokat tenni. Én nem láttam sehol meghirdetve, pedig követem így úgy a... Igen, hirdetik meg. Mindig minden alkalommal ők hirdetik, kiküldik nekünk, és jártam a hivatalba is, lehet elfuttam fölötte, de mivel nem is tudtunk róla, tehát úgyse tudtuk volna akkor. Ami konkrétabb, ugye volt a tornateremről szó ma, a telkek kapcsán. Hát sokan jelezték, akik én nem járok, de járnak sportolni, hogy rongálás van, zárt szekrények, csapok hiányoznak. Nekem a kérdésem az, hogy ki a felelős, kié? Akkor tisztázzuk, hogy van egy felelős annak a tornateremnek, egy adminisztrátor, hogy van kiadva? Persze, tehát a városi a sportcsarnok délelőtt a Szabó Dávid liceum használja a termet, délután pedig a város használja, délelőtt ők is adminisztrálják, és délután pedig a város adminisztrálja. Van egy protokoll a város és a Valódi Szabó Dávid közt, amelyik leírja, hogy ki veszi át, hány órakor veszi át, ki adja vissza, hány órakor veszi vissza. És ez minden egyes nap adásvételi szerződéssel kellene megjelenni. Tehát, hogyha én reggel átadom, és hibával adom át, akkor úgy bele kell írni, ez régen is ugyanígy volt. Hogyha probléma történik, és nem értesítnek minket, vagy ezek a papírokban nem jelenik meg, akkor utána kell nézzük, el kell járjunk, de ez normálisan a papírokban meg kell jelenni. Mert minden nap kétszer reggel 7 órakor és délután 4 órakor, hogy le kéne írják, hogy igenis átvettem, kaptam hibát, nem vettem. Hogyha nincsen leírva, és csak van rongálás, vagy csak van probléma, akkor ennek a dolgokat utána kell nézzünk, de ez a papíron dátumra ki kéne szükjön, hogy az iskola rongál, vagy csinál problémát, vagy pedig a város a használatról csinál problémát. Ja, köszönöm. Hát akkor meg kell nézni, és a felelősségre kell vonni. És ha valaki, akire rá van bízva, hogy ezt csinálja és nem csinálta, akkor meg kell mondani neki, hogy ettől arra felé, hogyha rongálás van, és nem tudja megmondani, hogy Béluka vagy Erzsikéske tört el azt a kagylót, akkor az ő felelőssége, ő fizeti ki, ez máshol is így. Mert most engem megkérdeztek, hogy mi van, nem tudom személyesen, mert én nem járok oda, de most már többször elhangzott, hogy valahogy meg kell fékezni a rongálást, mert lényegében az rongál, aki ott van. Tehát aki használja a termet, nem aki adminisztrálja, ezt akarom mondani, de aki adminisztrálja, az ott kéne legyen átadáskor, visszavevéskor megnézni. 2 csap hiányzik, fiúk, fotballcsapat, igen, 5 lehet összedobni, csak kifizet. Azért csináltuk így, a protokollt aláírok, itt a polgármester úr is, én is, és az iskola felé pedig aláírta az igazgató úr és az adminisztrátor az ottani. A protokollt le van írva, hogy hány órakor, ki adja, ki veszi el. Most, hogyha mondom, hogyha valami probléma történik közben, és nincs leírva, akkor utána kell nézzünk, hogy mi a helyzet, azt jelenti, nem tartják be a megkötőt. Közös dolgozás. Igen. De lehet segíteni. Köszönöm. Attila? Nekem lenne még egy olyan kérdésem, hogy egyfolytában most ma a sajtóban, tévés, mindenütt csak az zudul a fejünkbe, hogy november 30-től van az úgynevezett szegeri, az a szelektíven gyűjtött 50 bonit adunk a PET palackoké, visszavesszük, stb. Tehát van egy olyan pontja neki, hogy azok az üzlethelyiségek, amely 200 négyzetméteren kevesebb, alacsonyabbak, tehát nem kötelező begyűjtési pontot létrehozzon, létesítsen magának, viszont tudna partnerségben, tehát az önkormányzatokkal, vagy hogyha általában van ilyen AD, de nekünk a AD nincsen, de az UAT ott megjelenik, hogy közösen, tehát hogy bizonyos pontokon, ahol több ilyen kicsi üzlet van, való egy helyiség, egy bizonyos helyre közösen az önkormányzattól ilyen begyűjtési pontokat létesíteni. Tehát az a kérdés, hogy már egyáltalán valakitől kérés ment, hogy az önkormányzat egyáltalán evel gondolkozott, mert több olyan kicsi cég van, meg nem tudja, hogy november óta, december 1-től, vagy december 4-től, akkor lesz hétfő, hogy mit fog csinálni.
Tehát azt mondja, hogy vagy ő kell létesítsen, ezek a bizonyos úgynevezett begyűjtési masinák, ahol bele kell dobni ezeket a PET palackokat, vagy akár sörös dobozokat, az valami 22 000 euró értesítésem szerint, tehát azt rengeteg kicsit nem tudja megengedni magának. Tehát így közösen az önkormányzattal, tehát valaki ezen, vagy egyáltalán volt ezen gondolkodás, vagy kérés ára ennek irányába, hogy ezt valahogy megoldani. Vagy egy picit itt is ugyanúgy, hogy a cégeken ezzel lehetőség egyáltalán van-e, nem volt semmi kérés, akkor ára igazából. Ha ne talán igény lenne rá, akkor egyáltalán ez így szóba jöhetne kisebb cégeket ezzel is segíteni közösen, azt talán úgy értettem, hogy adjuk ki egy cetlicskét, aztán hogy mennek, és azt valahol azokhoz az üzletekhez, ahhoz a központhoz vannak be, szép magyarul arrondát, vagy valami ilyesmi, tehát ott tudják levásárolni ezt a bizonyos bondocskájukat. Tehát nagyobb üzletláncoknál az már működik, mert akár egy gyorsan nézünk, vagy egy Lidl-t nézünk, vagy azt, vagy egy Kauflandot nézünk, ott már működik, bedobom azt a műanyagot, kiadja a cetlit, bemegyek, le tudom vásárolni. Tehát azt valahogy ugyanígy képzelték el kisebb szinten is, de úgy, hogy több kisebb üzlet egy ilyen automatához csatlakozik tulajdonképpen az önkormányzattal közösen igényelt automatát. Na de ez nem tudom, valaki akkor nem igényel senki meg eddig itt Baröncéten. Nem tudom, hogy is amit letettek volna, de most, hogyha egy olyan automata 22 000 euróba kerül egy üzletnek, az nekünk is annyiba kerülne. Tehát mi biztosan el fogunk 22 000 euróért semmilyen visszaváltó automatán vásárolni, mert ez nem a mi dolgunk. Nincs is pénzünk ilyenre. De volna 22 000 lennénk, akkor boldog emberek lennénk. Boldog emberek lennénk több tekintetben. A másik pedig, hogy ilyen kis üzleteknek, tehát tegyük fel, hogy Miklósvárban van 2 üzlet, Bodosban van megint 2 üzlet, középső falvakban, városon is a negyedekben, hol lehet ezt létesíteni, hogy elérjék? Hát ugye a faluban könnyen, mert a központban egy ilyen automatát ráhelyezünk, akkor azt meg tudják mondani. Tehát meg lehet mondani, hogy a pénz, 522 közösségben az önkormányzattól, hogy működne. Tehát a cég is kéne, hogy van rázik, tehát az a kérés felénk, az én tudtommal, ahol is egyeztettünk, most nem érkezett a cégek részéről. Mi csak annyit tettünk. Például hogy valami törökön, hogy kormányzat, hogy ilyesmi, hogy általán szóval. Tavasszal, amikor megjelent ez az intézkedés, hogy novembertől fogják alkalmazni, akkor mindazokat a publicitásokat megtettük. Tehát felhívtuk az ilyen forgalmazóknak a figyelmét, ami a város területén van, de vissza nem érkezett ilyen igényés hozzá. Én nem tudok erre egyet sem. De mondom, ha ilyen költségekkel jár, egész biztos, hogy mi nem tudjuk felvállalni. De nem tudom, hogy társul, vagy valami közösen kicsit hogy utána nem tudjuk erre. Valakinek Péter? Lenne még egy kérdésem, vagy inkább megjegyzés. Tudomásomra jutott, hogy a kórháznál hétvégén nincs takarító személyzet. És ezt a munkát a nővérek, asszisztensek, betegálkodók látják el. Hogy ennek, gondolom azt is, vagy nem tudom esetleg, ha válaszolunk, de a polgármester úr, vagy ha nem, akkor ennek mi a magyarázat elsősorban, és ez így kell működjön, mert nem hiszem, hogy egészségügyi szempontból lesz egy jogon belül. Nem tudok válaszolni, ide fogjuk hívni következő alkalommal a kórházmenedzser asszonyt, tehát erről tud válaszolni. Gondoltam, de nincs itt, gondoltam, hogy anyag is megtettem. A személyzeti kérdésekkel, az alárendelt intézményekkel nem foglalkozunk, csak a fejlesztési kérdések. Ja, köszönöm szépen. Jelöltel? Közvigyelmükre hasonló gond, éjtvég. Most 3 nap, éjjel megszakok, reggel 21-szor kapcsolódás. Lehet, hogy túlhozók, már én is észrevettem. Na, a többi ország. Igen, minden második pózna éget, közben egy pillogott, és azt hiszem szombatás teljesítve. A székvégi szombaton éjjel, szombaton éjjel teljesítás, 12 évül reggel 5 órakor vissza. Hogy tárgyalít le a aludni. Nem tudok erre válaszolni, csak annyit, hogy ugye azt beszéltük, hogy addig nem vesszük át, amíg le nem járjuk. 3 falut lejártunk, tehát Szős Sándor és Bíró Béla tanácsos úr volt Miklósváron, Bíró Béla Köpecen, illetve Pálleven és Kutec Attila Felső-Rákoson. Mindenütt 99
5-9%-ban rendben valónak találtuk, volt, ahol voltak megjegyzések, tehát például, hogy 2 utcácskában még az nem volt benne a tervben, Rákoson kell tenni egy pár égőt, Felső Rákoson egy égő nem égett egyszer se, azt kell kicserélni, mert volt egy igénylés, hogy nem a falu alsó végéig kiterjeszteni, ezt megvizsgáljuk mind, Köpecen nem volt semmilyen probléma, ha jól emlékszem. Nem volt ott semmilyen. A többi falu is soron következik, tehát mondom a 6-ból 3 megvan. A következő héten Bodost, Divarszfalt is lelátogatjuk és Barótot is, hogy mielőtt aláírnánk a recepciós jegyzőkönyvet, mindenki mondja ezeket a problémákat, a kivitelező jelenlétébe, és akkor találjuk rá megoldást. Tehát a következő pár napban megnézzük Bodost és Divarszfalt is. Addig is ezt a problémát elmondom a kivitelezőnek, hogy hát tudja megoldásra. Tehát akkor hétvégén pillogott, illetve nem égett mindegyik, és el is le is az egész. Túló nagy a feszültség, hogy beindítottam a hírezőt, azonnal megnyitottam. Nem, 250 van, igen. Tehát ezt mondta a kivitelező mindig, hogy a relék túl érzékenyek, tehát azok normális feszültségre vannak, és ezért kézzel utána kell egy tárgyson, hogy nagyobb feszültségnél sem csüssön. Úgyhogy nem szerelési hiba, biztos dolgozok el. Nem, a relé hiba, tehát tehát erre a rendszerre adott relének a nem a relé hiba, mert feszültséghiba, de a relé érzékeny. Igen. Na már 200 nem tudom Még valakinek? Nekem Robi kérdés nem tudom, annyira tartozik rá, de mondtak, hogy említsem meg, hogy nem tudom, az éjszaka folyamon a rendőrség csak autóval járőrzik, vagy van egy járőrözés, mert például két konkrét esetet tudok az elmúlt 1 hónapban, például kinn a legénységi lakásnál, és nem tudom, kinn a piactetőn, hogy pár napja feltörtek több garast is. Azelőtt, hogy 3 héttel megpróbáltak betűnni, akinek építettek házat most. Igen. Ugyanott van az az úr. Tehát egyre többet hallottam máshol is, hogy most kezd egy jelenség lenni a városban, vagy hát tényleg rendőrünk az van bőven, azt látnám. Nem a mi dolgunk, tudunk, csak megkértek, hogy ezt tegyen fel ezt a kérdést, hogy most jó, hogy integettünk az út mellett is, de jó. Tehát ebben a garázsbetöréses dologban nyomozott a rendőrség vasárnap, aztán hogy éjjel patrolálnak-e, nem patrolálnak-e, azt csak a lepatroláljuk, hogy ezek tudunk kell valamit mondani, mert a hangzók látunk, mert a városban nincs. Zsandárm autót szoktam látni többször, hogy a Rákoson is jár egy zsandárm, 2 logán. Most a Medellin. A Medellin? Van benne, és a rendőrséghez ők foglalkoznak vele. Milyen eredménnyel, ezt megmondani mi nem tudnak. De mindig a rendőrségnek kell érinteni ezt természetesen. Kamerához bejárások van, figyelik a kamerákat, amikor probléma adódik, vagy ők észreveszik, hogy valami van, tehát így segítünk nekik, amivel lehet, aztán mennyire haladtak előre a dologba, vagy a nyomozásban, azt nem tudjuk. Hát gondoltam, hogy van, csak ugye elég sok idős van például abban az oldalon. És mondták, hogy tegyen fel ezt a kérdést, hogy az idősek milyenek, hogy hallják a kérdést, hogy télen van. Gondoltam, hogy erről van információ, de amúgy csak hol. Nem arra rendelkező intézmény. Köszönjük még valakinek. Én csak annyit szeretném, ha említettem többször, hogy a Pilósvári Kultúratörn tetejéről 3 musmalásás. Meg van csinálva. Akkor, amikor a tízsrendszerhez feltettük a pompát, akkor feltettük a zsebet. Nem szóltam sem. Létrás autóval, nem tudom, én nem voltam ott, nem szóltak Sándor, amikor mentek, de megvan. Jó, köszönöm szépen. Köszönjük szépen a gyűlés gazdáknak. Köszönjük, kedves délután mindenkinek!